Sziasztok! Hát üdvözlök újra mindenkit, akit érdekelnek a csatornámon megjelenő témák. Ugye jó pár hónappal ezelőtt belekezdtem egy kifejezetten nőknek szóló videósorozat gyártásába, ami kategóriánként vesézi ki az alkalmazott szteroidokat. Ebben a második részben az egyéb nem szteroidális kiegészítők egyikéről fogok beszélni, vagyis nem szteroidról, hanem egy olyan farmakológiai kiegészítőről, amely bizonyos százalékban hozzá tud rakni egy minőségi forma eléréséhez. Természetesen, mint mindig, most is határozottan kijelentem, hogy videóim kifejezetten tájékoztató jellegűek, senkit nem áll szándékomban az említett szereknek az alkalmazására buzdítani, már csak azért sem, mert hát tudjuk jól, hogy a mai testépítő világban mindenki naturál, lassan már a bodybuilding kategóriában is. Így minden, amiről beszélek, az csak fikció és feltételes módban történik. Ettől függetlenül én maximálisan kitartok azon álláspontom mellett, hogy a tájékoztatás minden esetben célra vezetőbb, mint elhallgatni dolgokat, főleg ha nőkről van szó. Hát akkor vágjunk is bele. Ugye, először is tisztázzuk le, hogy mit is jelent az, hogy nem szteroidális kiegészítők. Ugye ez a fogalom olyan szereket foglal magába, amelyek nincsenek hatással az androgenitásra, tehát férfiasító jelleggel nem bírnak, viszont az anabolikus oldalt van, amelyik érinti. A mai kiegészítő, amiről beszélni fogok, az pont egy ilyen anabolikus tulajdonságokkal is rendelkező kiegészítő, ami nem más, mint a klenbuterol. Erről valószínűleg sokan tudjátok, hogy egy asztma gyógyszer, hörgőtágításra használják, van, ahol humánorvoslásban engedélyezett, de van olyan ország is, ahol csak az állatgyógyászatban alkalmazható hivatalosan. Ennek a hatása ugye két fő oldalról érvényesül, de egy bizonyos idő után az egyik fő pozitív tulajdonsága megszűnik, ezért én ezt a két oldalt külön választom és úgy beszélek róla, mert így fog fényderülni arra, hogy miért is alkalmazzák ezt nagyon sok esetben rosszul. Ugye az első és fő dolog, amit tesz a klen, az az, hogy ellazítja a sima izmokat, tehát tágítja a hörgőt, a tüdőt, az ereket, ezáltal megkönnyíti az oxigénfelvételt, tehát könnyebben mennek az edzések, és mivel adrenalinszerűen működik, így gyorsítja a szívverést, emeli a pulzust, úgymond hiperaktív, stimuláló érzést okoz. Ugye ezek a hatások kizárólag a béta-1 receptorokhoz való kapcsolódásához fűződnek, pont ezért ebből a tulajdonságából adódóan nem ez a folyamat felelős a zsírégetésért. Ugye a zsíroxidáció akkor indul be, amikor a béta-2 receptorokhoz kezd kapcsolódni, amik felelősek azért, hogy az első hatásból adódó energiaigény fedezése miatt felszabadítsa a zsírsejteket, hogy így jusson energiához a szervezet, és pont egyben az egymásra épülő mechanizmusában rejlik a klenbuterol hatása, ami a testépítést illeti. A lehető legegyszerűbben elmagyarázva, hogy mindenki értse, az első fázisban, amikor a béta-1 receptorokhoz kapcsolódik, kezdetét veszi a kézremegés, a magas pulzus, szapor a szívverés, felpörgött hiperaktív állapot, és az ebből adódó energiahiány fedezésére a béta-2 receptorok által beindítja a zsírbontást. De természetesen, mint minden egyéb más kiegészítő, akár szteroidról beszélünk, akár nem szteroidális kiegészítőkről, tehát ez is csak akkor működik, ha minden más, mint az edzés, és főleg egy jól összeállított diéta mellett történik az alkalmazása. Természetesen nem ebből a célból alkották meg ezt a gyógyszert, de mint pozitív mellékhatás a fitness sport számára ez a folyamat, amiért lényegessé vált. Illetve, de egyáltalán nem elhanyagolandó pozitív értéke, főleg ha női fogyasztókról beszélünk, hogy használata alatt fokozott mTOR foszforiláció és protein kináz A jelátvitel történik, ami egyszerűen annyit jelent, hogy pozitív hatással van az izomfehérje szintézisre, tehát anabolikus hatással bír, és nem utolsó sorban segíti a vázizomzat regenerációját, védelmét, tehát antikatabol, vagyis segít a diétából adódó izomvesztés megakadályozásában.
Azt azonban kihangsúlyoznám, hogy anabolikus hatása közel sem ér fel egy szteroid hatásával, de ha egy alsó női kategóriában használják, akkor ez igencsak szépen tud érvényesülni. Értelemszerűen a jóval nagyobb izomzatot kívánó kategóriáknál ebből az anabolikus hatásból mondhatom, hogy semmi nem érezhető, de kis kategóriáknál egy plusz HGH protokollal, és ettől a kijelentéstől nem kell elszörnyedni, meg sokkot kapni. Fogok hamarosan is arról beszélni, hogy miért is kellene egy HGH protokollnak lennie az alap kiindulási pontnak, főleg ami a nőket illeti. Szóval egy KLEN plusz HGA, és ha ehhez szükséges egy pajzsmirigy korrekciós protokollal egy nagyon szép és androgén hatásmentes felkészülést lehet levezényelni, nem pedig tesztoszteront, maszteront vagy legrosszabb esetben trembolont kell vágni a bikinis lányokba. És akkor jöjjön a fekete leves, és beszéljük át a sötét oldalát is ennek a sokak által oly lazán nagy mennyiségben alkalmazott szernek. Mert milyen jó is hallani, hogy anabolikus, antikatabol, zsírégető, stimuláló, és eddig minden szép és minden jó lenne, ha a klenbuterol használók többsége nem kezdene bele az egyik legnagyobb hiba kivitelezésébe, ami a szer indokolatlanul magas adagra növelése, és mellette hosszú ideig történő alkalmazása. Ugye ezt a hibát azért követik el, mert a hatékonyságát, hát ez kötelező egy hibát ejtenem, úgyhogy azért sem fogom kivágni. Szóval ezt a hibát azért követik el, mert a hatékonyságát az egyik fázishoz, vagyis a beta-1 receptorhoz való kapcsolódásának az egyik mellékhatásához fűzik, mégpedig a kézremegéshez, ami a beta-1 receptorok telítődése után megszűnik, és ilyenkor ennek a remegésnek a hiányára alapozva egyre magasabb dózis kerül alkalmazásra. Pedig a telítődött beta-1 receptoroktól függetlenül a zsírégetés bizony működik, sőt egy bizonyos ideig, ha normális időkereten belül van használva, ez a zsírégetés még növekszik is, de majd erről is fogok beszélni, bár az anabolikus hatás az bizony ebben az esetben megtűnik. Tehát ha beta-1 receptorok telítődnek, akkor az anabolikus hatás megszűnik, de a zsírégetés az ugyanúgy működik tovább. És ekkor szokott jönni az adag emelése, ami sajnos többek között csak a szívre mért negatív hatásokat növeli, ami egyáltalán nem vicces és komolyan kell venni, plusz egyéb negatív hatások is előjönnek, vagy erősödnek, mint a fejfájás, a feszültség, az álmatlanság, vagy a túlpörgött állapot. Ugye aki már valamivel tájékozottabb, az ciklusokban alkalmazza klent, ez általában 2 hét használatot és 2 hét üres járatot jelent, így elkerülve a receptorok telítettségét, de még így is magas dózisolást alkalmaznak. Az én metodikámban ez sem a megfelelő opció, mivel a szüneteltetés idejére leállítja a zsírbontást. Amit mindenképp megemlítenék, hogy folyamatos, hosszú ideig való alkalmazása csökkenti idővel a beta-2 receptorok számát a túlzott stimuláló hatás miatt, vagyis egyre kevesebb fehér zsírsejt fog barna zsírsejtté átalakulni, tehát ezért is fontos egyéb más negatív hatások elkerülése, vagy nagyon minimálisra csökkentése miatt az, hogy mint minden más szert, ezt is, ha valaki használja, de persze ez csak feltételes mód, akkor megfelelő ideig és megfelelő mennyiségben tegye ezt. De öröm az ürömben, hogy ez a hatás nagyban lelassítja, illetve illetve a ciklizálás is elhagyható, hogyha egy bizonyos Emezán nevű
gyógyszert szed mellé az ember, mivel ha ezt alkalmazzátok este lefekvés előtt, akkor az alvás folyamán szenzibilizálja a receptorokat, nem mellesleg még az alvást is segíti, így nincs szükség a klen szüneteltetésére, és ami a legfontosabb, hogy nem kell nagy mennyiségre növelni az adagolást, így a lehető legminimálisabbak lesznek a negatív hatások. Szokták használni a receptorok ürítésére a ketotifent is, de ez olyan mellékhatásokkal jár, ami nem ideális, ilyen nem utolsó sorban, hogy súlygyarapodáshoz vezet, mivel erős éhségérzetet képes okozni, ami egy diétában nem épp a legoptimális tényező, nem mellesleg vényköteles. És akkor kitérnék most egy nagyon fontos részre, mégpedig a nem versenyzés céljából történő használatra. Hobbi szinten fogyni vágyók számára én személy szerint kifejezetten nem ajánlom, kivételt képez, ha egy hozzáértő személy segíti az adott illetőt a diétában, azonban ha valaki mégis rendíthetetlenül kitart ezenszer használata mellett, akkor 3, nagyon-nagyon maximum 4 hónapnál tovább ne használja, a napi adagolás pedig 20, és nagyon-nagyon-nagyon 40 mikrogramnál több ne legyen, és ami nagyon fontos, hogy náluk a beta-1 receptorok szenzibilizálása nem javasolt, sőt kontraproduktív. A klenbuterol rossz adagolásából adódó negatív hatások egyáltalán nem elhanyagolandóak, amik azért törnek felszínre, mert hosszú ideig és egyre magasabb dózisban szeditek, vagy legrosszabb esetben mindkettőt egyszerre. Az ilyen fajta módon történő használat nem kevés terhet ró a szívre, hiszen a sokszorosára megnöveli a szívverést, ami bizony lerövidíti az élettartamát, illetve mivel a központi idegrendszerre van hatással, ezért túlfokozott aktivitást, fejfájást és álmatlanságot is okoz nem kis mértékben, és nem utolsó sorban jelentős izomgörcsöket képes okozni. Adagolása az nőknél maximum 80 mikrogram per nap, lehetőleg reggel alkalmazva, mivel elég hosszú, több mint egy nap a felezési ideje. Ha valamilyen oknál fogva mégis 2 részre elosztva kerül alkalmazásra, akkor ügyelni kell arra, hogy kora délután, mondjuk számszerűen legyen legkésőbb 14 óra a második adag bevétele. Ezután fogyasztása nem ajánlatos az előbb említett központi idegrendszerre gyakorolt hatása miatt, mert teljesen tönkreteszi az alvás minőségét. Mindenképpen egy minimális dózisolással érdemes, sőt kell kezdeni, versenyek előtt maximum 4 hónappal, 10-20 mikrogrammal, majd 2-3 hét múlva emelni lehet szintén 10-20 mikrogrammal, és a verseny előtt körülbelül 1 hónappal nagyon maximum emelhető 80 mikrogramra a napi adag, de ilyen adagnál már egyértelműen egy magas kategóriáról beszélek, tehát bikinis, wellnesses lányok, felhívnám a figyelmeteket, ha verseny előtt 1 hónappal nem a tervek szerint alakul a formátok, és a felkészítőtök a klen adagjának a növelésében látja a megoldást, sem 80, de még 200 mikrogram sem fogja behozni a lemaradást. Ezt mindenképpen érdemes megegyezni, mert tényleg nem vicces a klennek a mellékhatása, hogyha, főleg ami a szívre értendő, hogyha nem jól van alkalmazva. Amit fontosnak tartok még megegyezni, hogy azért verseny előtt 1 héttel illő kivenni a protokollból, ha csak nem szeretnétek a mellékhatásokkal hatványozottan szembesülni. Amit tudni érdemes még a klenről, hogy minden kategóriában lehet alkalmazni, akár nőkről, akár férfiakról beszélünk.
Függetlenül attól, hogy ez a készítmény nem szteroidnak minősül, cseppet sem szabad gumicukornak tekinteni, és mindig az egyén toleranciáját kell a mennyiség megszabásakor szem előtt tartani, mert előfordulhat, hogy 20 mikrogram is komoly problémákat okoz az egyéni érzékenységtől függően. Természetesen az itt elhangzottak az én látásmódom tükrözik, ettől függetlenül, ha tetszik valakinek, ha nem, ezek tények. Úgy gondolom, hogy elmondtam mindent, amit nektek, nézőknek tudni érdemes a Clanről. A következő videóban terveim szerint a HGH-ról fogok beszélni, de ez már csak 2026-ban valósul meg. Remélem tartalmas és érthető volt számotokra ez a rész is. Remélem jövőre újra találkozunk, addig is boldog ünnepeket, békés, pozitív dolgokkal tarkított új évet kívánok mindenkinek, és nem utolsó sorban éljenek az izmos csajok, éljenek az izmos pasik és lányok, továbbra is tartsátok szem előtt, hogyha negatív érzésetek támad az adott protokollotokkal, stacketekkel kapcsolatban, akkor igenis merjetek kérdezni az aktuális segítőtöktől, hogy a későbbiekben ne a mellékhatás legyen a legnagyobb hatás. Sziasztok!